Tolnán a Magházban ezúttal Kovács Tibor festő és rajztanár kiállítását tekinthették meg a látogatók. A tárlat megnyitását beszéddel, szavalással és zenés produkciókkal színesítették. A kiállítás körülbelül szeptember óta szerveződik itt a Magházban, és erre a tavaszi időpontra sikerült realizálni. A kiállított anyag válogatása korábbi évek munkáiból, illetve a frissen készült néhány alkotásomat is elhoztam. Egyfajta áttekintés nyújt abból a munkából, amit én itt végzek az évtizedek alatt. Mindenféle képfestmény látható, a régebbi korokból, aztán a legújabb korokból is. Az alkotások témájába kaphattunk betekintést a szerzőtől. Témáját és a technikáját tekintve, a témája elsősorban maga az ember. Az ember és a körülötte levő világ, a szűkebb világ, az emberi kapcsolatok, a gesztusokban megnyilvánuló emberi kapcsolatok rendszere, amit elsősorban színekkel próbálok kifejezni, arctalan, kis elvont formákkal, valahol az absztrakt és a konkrét határán mozog az, amit én csinálok. Az elvont gondolatok absztrakciója elsősorban, amik itt megláthatók, megjeleníthetők. A technikát tekintve pedig egyfajta pointillizmushoz hasonló, de nincs köze hozzá. Végülis az esetkezelés az hasonló, mint a pointillista festészetben, de én alapvetően a színek és a színárnyalatok egymásra rakásával hozom létre azokat a formákat, amelyek megjelennek ezeken a képeken. A festőt az utóbbi időben a nagyobb távlatok, dimenziók foglalkoztatják, ez látható a festményeken is. Foltszerűségben hasonlítható a posztimpresszionistákra, de egyébként maga az elmélet, ami a posztimpresszionisták mögött van, az egy kicsit más, az nem egyezik. Az utóbbi időkben a nagyobb távlatok, a nagyobb dimenziók foglalkoztatnak, az ember és a távlat, a térmélyisége, hogyan harmonizálható, hogyan lehet kompozícióba szervezni. Az újabb képeken ez látható, és ez jelenik meg. Kovács Tibor szerint korosztálytól és nemtől függetlenül mindenki számára fogyasztható tartalmat kínálnak az alkotások és a kiállítás is egyaránt. A művészet általában jövő egyetemes, tehát ez mindenkire vonatkozik. Mindenkinek meg kell találnia magának a benne rejlő tartalmat. Tehát gyakorlatilag, ha a kisebb, fiatalabb generációnak szól, és én inkább azt mondanám, hogy a fiatalabb generáció, aki fogékonyabb erre a stílusra, de ugyanúgy az idősebb generáció és az idősebbek is szeretik ezeket a képeket, és találnak benne olyan motivumot, vagy olyan mondani valót, amit szeretnék elmondani. Elég sokféle megközelítésben látják ezeket a képeket, és szerintem ez a jó. Volt egyszer egy néni, aki elhívott egy kiállításon az egyik festményhez, és ő elmondta azt, hogy mit lát abban a képben. És én azt mondtam neki, hogy nagyon jó, szuper. Én egészen más gondoltam erről a képről, de ő végül is azt látta benne, és ő azért szerette ezt a képet. Tehát rendkívül sokféle tartalma van, sokféle vetülete van ennek az anyagnak. Mindenki talál magának benne olyat, ami kedvére, örömére van. Az alkotó folyamatosan dolgozik következő projektjein. Legközelebbi kiállításai májusban lesznek megtekinthetőek az Egri Művésztelepen és Kecskeméten az Agora Galériában. Dolgozom folyamatosan, tehát vannak készülő műveim is, vannak terveim, elképzeléseim, ahogy tudom, úgy dolgozom és készítem ezeket az alkotásokat. A kiállításokat tekintve pedig valószínűleg májusban, nagyon keservesen, de májusban összejön a Egri Művésztelepen egy kiállítás. Aztán azt követően pedig Kecskeméten az Agora Galériában lesz egy nagyobb, átfogóbb, több
alkotást tartalmazó kiállítás, és jövőre pedig Kanadában lenne a negyedik kiállításom igazából. Valószínűleg sikerül realizálni azt is. Jövő évben külföldi kiállításokon is igyekszik bemutatni műveit.